kettő vagy három? Kettő. Bazd meg! Egy, kettő vagy három? Egy. Egy, kettő vagy három? Egy. Egy, Egy. egy, kettő vagy három? Három. Hú, bazd meg! Egy, kettő vagy három? Kettő. Egy, kettő vagy három? Három. Oké. Kettő. De várj, még nem mondtam, te fasz. Nem érdekelget. Egy, kettő vagy három? Kettő. Lehet rosszabb, lehet. Talán egy arany sisakot. Következő a melvért, egy arany melvért. Következő az egy láncgatya. A boots, az vas. A fegyvered, az egy bazuka. Nem tudsz felelőni. Na. Bazd meg! A második itemed, az egy pajzs. Készelsz? Fél. Igen! Jó, akkor mehetsz! Na valamit! Bazd meg, mit csinálsz? Jönnek a kicsik! Hoztam! Bazd meg! Szerintem nyertél.